Igen, igen, ma róluk lesz szó. Sziasztok, én David vagyok, és ebben a videóban meg fogunk nézni pár érdekes tényt a csirkékről. Ha időközben fel nem falják, 8 évig is élhet. Van olyan, aki fél a csirkéktől? Igen, a félelem neve alektorofóbia. Akár 5,6 km/h sebességgel is tud közlekedni. Hivatalosan a leghosszabb lemért csirkerepülés 13 másodpercig tartott. A hivatalos távolság rekord, amit csirke repült, 92 méter. Egyszer egy tyúk 7 tojást tojt egy nap. Ez rekord. Ha félelmet érez, hullik a tolla. A világon több csirke van, mint ember. A csirke azon kevés tenyésztett állatok egyike, amit születés előtt és után is fogyaszt az ember. A csirke képes megkülönböztetni a kiadott hangját attól függően, hogy milyen ragadozóval áll szemben. Ha nincs kakas a csoportosulásban, sokszor egy tyúk veszi át a helyét és kukorékol helyette. A T-rex, Tyrannosaurus rex, legközelebbi rokona a csirke. A csirke a legtöbbet fogyasztott, tenyésztett állat, mivel nincsenek hozzátartozó vallási hiedelmek. A csirke, chicken, és a pulyka, turkey, keresztezéséből származó állatot turkinnak nevezték el. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ha szeretnétek még hasonló videókat, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, de ha nem, akkor nem. Én minden esetre nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, megnéztétek a videómat, találkozunk a következőben is. Én David voltam, na hello!